1935. január 8-án kora hajnalban megszületett Jesse Garon Presley, aki nem volt más, mint Elvis Presley bátyja, azaz az ikertestvére. De ő sajnos holtan érkezett meg a világra. Hogy miért, az ebből a videóból most kiderül. Engedjétek meg, hogy rendkívül korai időben kezdődjön a történet, mert ezekből az időkből is maradt fent nem kevés dolog, melyek alapján betekintést nyerhetünk a korai Presley család életébe is, így többek közt rengeteg miértre is választ kaphatunk az összefüggések révén Elvisszel kapcsolatban. Elvis apai ágáról Rosella Elizabeth Hood családjával kezdődik a mai videóm. Rosella fiát Jessie D. McDowell Presleynek hívták, aki egyébként Elvis nagyapja, 1896. április 9-én született Mississippi államban. Rosella 9 házasságon kívüli gyermeket szült, és soha nem árult el nekik, hogy kik az apjuk. Egyik lánya így mesélte erről. Nem emlékszem, hogy valaha is beszéltek volna arról, hogy ki az apánk. Gyerekként nagy rejtély volt ez számunkra, anyám nem említette. Rosella fiatal korában 19 évesen kezdett el olyan kapcsolatokat kialakítani, amelyek során rendszerint egyedül hagyták. A magányérzése végig kísérte egész életét, 28 éven át. Újra és újra megtapasztalta azt az érzelmi fájdalmat, amit az elhagyatottság okozott neki. Rosella fia, azaz Elvis Presley nagyapja, Jessie D. McDowell Presley, egy vékony, jóképű, koronfekete hajú, körülbelül 180 cm magas férfi volt. Olyannyira elegánsan tudott öltözködni, hogy az emberek egyszerűen csak ügyvédnek nevezték. Elvis Presley nagyapja szerette a szép ruhákat. Kedvenc öltönye egy szabószalomban készült barna öltöny volt gyöngygombokkal, és hónapokig spórolt, hogy meg tudja venni $24. Úgy járt mindig a városban, mint egy páva. Fejét az ég felé emelve, kezében egy bottal. A drága ruhák birtoklása volt az egyetlen célja az életben. Gyűlölte a szegénységet, és nem akarta, hogy az emberek tudják, hogy ő szegény. Úgy érezte, ha egy elegáns szabószalomban készült öltönyt visel, az emberek felnéznek majd rá. Testvére Calhoun Presley, ezt mondta Elvis Presley nagyapjáról, Jessie életének nagy részében egyik helyről a másikra sodródott, Mississippi, Kentucky és Missouri államban. 3 megosztott gazdálkodó volt, télen pedig fakitermelő. Jessie mindig keményen dolgozott. Őszinte ember volt, a viszkit nem vetette meg, és gyakran részt vett a kocsmai verekedésekben is. 1913. július 20-án Elvis nagyapja feleségül vette Minnie May Hoodot. Nagyapja az első világháború alatt az Egyesült Államok hadseregében szolgált, de Amerikában. 1916. április 10-én Fultonban, Mississippiben megszületett első gyermekük, Vernon Presley, aki nem más volt, mint Elvis Presley édesapja. Vernon félt az apjától, Jessie-től, mert apja szabályainak bármilyen megszegése verést vont maga után. Ez Jessie részeges és nőcsábász életmódjával együtt maradandó károkat okozott a kapcsolatukban. Sok tekintetben olyan volt, mintha Vernonnak nem lett volna apja. Jessie megismételte saját apja elhagyását gyermekein. Az apai elhagyás témája egyébként végighúzódik Elvis apai vonalán. Erős nyomot ad arra, hogy Elvis Presley milyen elhagyatottságot érzett és hogyan viselkedett életében. Jessie összesen 5 gyermeket nemzett házassága során. Elvis múltjába, ha legjobban visszamegyünk az anyai ágán, kiderül, hogy az ük nagymamája, Morning White Dow, a szószoros értelmében Cherokee indián volt, aki 1818-ban ment férjhez, William Mansellhez, egy Tennessee nyugati részén élő településen. William apja Richard Mansell pedig katona volt a függetlenségi háborúban. Morning White Dow és William Mansell Alabamában boldogultak. Földük termékeny volt, és jelentős házat építettek Hamilton város közelében. 3 utóda született, a legidősebb John Mansell 1828-ban, és ő volt Elvis dédapja. John Mansell elherdálta a családi birtok örökségét, és 1880-ban a Mississippi állambeli Oxfordba költözött, majd a nevét Lee Mansell ezredesre változtatta. Fiai elhagyták Hamilton várost, hogy szerencsét próbáljanak a Mississippi állambeli Saltillo városában, Tupelo közelében, ahol egyébként Elvis Presley is született. John Mansell harmadik fia, White Mansell lett a család feje, miután Lee Mansell ezredes Oxfordba költözött. Ez a bizonyos White Mansell volt Elvis dédapja. White Mansell feleségül vette Martha Tucketet Saltillóban. Említésre méltó itt még, hogy Martha anyjának zsidó volt a vallása. Szokatlan volt ez idő alatt egy zsidó telepes találni Mississippiben. Minden beszámoló szerint White Wenzel keményen dolgozó, tisztességes családfenntartó volt.
Doll Mansellről, aki Elvis nagymamája anyai ágon, Elani Dundee ezt mondta: a legvidámabb az összes lány közül az ismert szépség, a karcsú, kifinomult, törékeny, megkímélt harmadik lánya White Mansellnek. Finom szépség volt, és az apja szeme fénye 27 éves korában ment férjhez, akkor is az első unokatestvéréhez, Bob Smithhez. Akárcsak Doll, Bob Smith is nagyon jó képű volt, és a mélyen ülő, sötét szemei az indián vérét tükrözték. Doll egész házasságuk alatt ágyhoz volt kötve, mert TBC-ben szenvedett, így Bob Smith kénytelen volt dolgozni bérlő földművesként, és alkalmanként illegális italfőzőként is a szesztilalom idején, hogy eltartsa beteg feleségét és 8 gyermekét. A szegénység egyre inkább eluralkodott a családon, különösen Elvis Presley anyján, Gladys Love Smith-en, aki 1912. április 25-én látta meg a napvilágot. 1931-ben, mikor Gladys 19 éves volt, Bob Smith meghalt, ami hirtelen történt és váratlanul ért mindenkit. Azt hitték, hogy a beteg Doll hal majd meg előbb, ám ez nem így történt. Smith kérésére jeltelen sírban temették el. Ez csak az én véleményem, de nyilván az erőfeszítések árán történő kemény munka eredménye vezetett a hirtelen halálához. Az örökös munka, kimerülés és a folyamatos hajtás a család fenntartásáért, talán ez lehetett az, ami a sírba taszíthatta őt. Apja halálából kifolyólag Gladysnek nem volt erős példaképe édesanyja személyében, és férje Vernon sem rendelkezett erős kötelékekkel az apjával. Így mindkét tény jelentősen befolyásolta a későbbiekben Elvis Presley életét. 1933. június 17-én Vernon Presley és Gladys Love Smith megszöktek otthonról, hogy összeházasodjanak Pontotoc megyében. Ott Vernont nem ismerték, így mindketten hazudtak az életkorukról, Vernon 22 évesnek, Gladys pedig 19 évesnek adta ki magát. Elani Dundee Elvis és Gladys című könyvében úgy írja le, hogy Gladys hirtelen ötletei és gyors döntései nagyban meghatározták a személyiségét. Nem volt visszafogott vagy óvatos, Elvis Presley ezt az impulzitást tőle örökölte. Míg Gladys nagykorú volt, Vernon nem volt az, csupán 17 éves volt még ekkor. Gladys, mivel idősebb volt, élete nagy részében eltitkolta valódi életkorát. 1934. április elején egypetéjű ikrek fogantak meg Gladys méhébe, bár terhességét csak 1934. júniusának végén tudta meg. Itt már az 5. hónapjában járt, és sejtette, hogy ikrei lesznek, mert a szokatlanul nagy hasa mellett érezte, hogy 2 baba rugdos benne. Ezen felül a családnak mindkét oldalán születtek ikrek, így nagy volt az esély rá, már csak a genetikából adódóan is. Férje Vernon hozzá is látott egy kis szegényes 2 szobás ház építéséhez testvérével, Westerrel és édesapjával, illetve Jessivel, akinek mondhatni tágas 4 szobás háza a szomszédban volt. Bár Vernonék háza, amikor elkészült, nem lett túl nagy, mindössze 10 méter hosszúra sikeredett, egyetlen válaszfallal a ház közepén ketté választva a konyha és a szoba között. A házban nem volt bekötve a villany és a víz sem, ez utóbbit a kútról hordták vödörben és kannában. Ezen kívül nem volt fürdőszobájuk se, WC-jük pedig az udvaron volt. A ház falát belül festék és tapéta hiányában újságpapír borította. Még az év decemberében be is költöztek. Szinte senki nem volt szegényebb a környezetükben náluk, de ennek ellenére mégis nagyon örültek és izgatottak lettek, hogy babájuk lesz. 1935. január 7 és 8-a közötti éjjelen náluk voltak Vernon szülei 2 nővel és egy szülésznővel, akik megmondták, mikor kell orvost hívni. Vernon elmondása szerint egy örökké valóságnak tűnő éjszaka volt, mely után 1935. január 8-án kora hajnalban megszületett Jessie Garon Presley, aki nem volt más, mint Elvis Presley bátyja, azaz az ikertestvére. Ő pedig sajnos holtan érkezett meg a világra. Mivel az ikerterhesség eleve nagyobb kockázatot hordozhat magában, így elképzelhető, hogy már a terhesség alatt olyan problémák léphettek fel, amely Jessie fejlődésére is kihathatott. Egypetéjű ikreknél előfordul olyan állapot, amikor az egyik iker több tápanyagot kap, míg a másik kevesebbet, de az sem kizárt, hogy egyszerűen csak a köldögzsinór a nyakára tekeredett, ami fulladást okozhatott. Ez egy viszonylag gyakori, de súlyos szülési komplikáció, különösen ha nem ismerik fel időben, vagy ha nem tudják megfelelően kezelni. 1935-ben az ilyen komplikációkat lehetetlen volt kimutatni és kezelni, mivel a modern diagnosztikai eszközök, mint például az ultrahang és a szívhangfigyelők még nem álltak rendelkezésre. Így arról sem születtek konkrét feljegyzések Jessie esetében, hogy ilyen vagy ehhez hasonló szövődmény okozhatta halálát. Vernon egyszer egy interjúban elmesélte, hogy nagyon el volt keseredve a gyermekük elvesztése miatt, de aztán apja a felesége hasára tette a kezét, és így szólt: Vernon, van itt még egy baba. Gladys Jessie után még aznap reggel virradóra megszülte ikertestvérét, immár élő második fiát, Elvis Aaron Presleyt.
és ezzel ő lett az egyetlen gyermek a családban. Amikor Elvis megszületett, az orvostudomány ekkor még megjósolni sem tudta az ikreket, így az érkezése teljesen meglepett mindenkit. Bár az idősebb gyermek elhunyt, ő a nagyapja miatt a Jesse nevet, a kisebbik pedig az apja után az Elvis nevet kapta. Jesse-nek Garon, Elvisnek pedig Aaron középső nevet választották, mert ismertek egy házaspárt, akiknek az ikerfiai is ezt a nevet viselték. A fiatal pár annyira szerette a kis csecsemőt, hogy azonnal több gyereket akartak, bár az ismeretlen okok miatt nem adatott már meg nekik. Gladys édesanyja, Doll sajnos még ebben az évben augusztus 14-én eltávozott az élők soraiból, és férje Bob mellé temették őt is egy jelöletlen sírba. Elvis családi élete viharos volt a korai években, főként szülei Vernon és Gladys anyagi helyzete és szegénysége miatt. Ennek ellenére Elvis egy összetartó munkásosztálybeli családban nőtt fel, amely szüleiből, nagyszüleiből, nagynényeiből, nagybátyjaiból és unokatestvéreiből állt, akik mind egymás közelében éltek Tupelóban. Bár nagyon kevés pénzük volt, Vernon és Gladys mindent megtettek azért, hogy gondoskodjanak fiúkról, aki az életük középpontjában állt. 1937. november 16-án Vernont, felesége bátyját és barátját csekkhamisítással megvádolták, mert ugyanis átírták a földesura és alkalmi munkaadója által írt csekket, amit egy disznóért cserébe kapott, csak a rajta szereplő összeget keveselték. Majd alig fél évvel később Elvis apját 1938. május 25-én 3 év börtönre ítélték el csekkhamisítás vádjával. Ezt követően rövid idő alatt Gladys elveszíti a házukat. Az ok, ami miatt ez történt, mindenhol másképp számolnak be róla. Az utolsó vonat Memphisbe című könyvében Peter Guralnick kijelenti, hogy a kis idő alatt, amíg Vernon börtönben volt, Gladys elvesztette a házat, és rövid időre a sógoraihoz költözött. Ellani Dundee kritikusok által is elismert könyvében, az Elvis és Gladysben leírja, hogy nehéz idők ezek az anya és a fia számára. Érthető, hogy tekintettel Jesse Presley fiához való hozzáállására Gladys egyre kényelmetlenebbé vált apósa szomszédságában. Vernon börtönbüntetésének egy pontján Gladys elköltözött, és első unokatestvérénél, Frank Richardsnál maradt. A Day by Day című könyvben van egy olyan verzió is, hogy Gladys nem tudja fenntartani a törlesztési ütemtervet otthonában, ami miatt a család elveszíti a házát, így ő és Elvis kénytelenek rokonaikhoz költözni. Bármi legyen is az oka, Presleyék soha nem tértek vissza Vernon által épített házba, a történetek különböznek az okokról és arról, hogy a ház hogyan távozott a tulajdonukból. Elvis apját 1939. február 6-án 6 hónapos felfüggesztéssel szabadlábra helyezték a börtönből. Ahogy Elvis cseperedett, körülbelül 6 éves korában akut mandulagyulladásban szenvedett, és olyan magas láza volt, hogy a görcsök küszöbén járt. A szülők attól féltek, hogy őt is elveszítik, az pedig már csak a hab volt a tortára, hogy még az orvosuk is azt mondta, hogy semmi esélye nincs a kis Elvisnek, talán próbáljanak meg egy másik orvost hívni. Gladys és Vernon ekkor teljesen magukba roskadtak. Mivel már nem volt más reményük, és mélyen vallásosak voltak, így nem tudtak más tenni, mint hogy folyamatosan imádkoztak Istenhez, hogy a fiújuk meggyógyuljon. Már aznap este látták is, hogy a gyermekük kezdi jobban érezni magát. Úgy tűnt, Isten megadta nekik, amit kértek. A házaspár ekkor már tudta, hogy a gyermekük különleges. Édesapja elmondása alapján el szerette volna egyszer gyerekkorában vinni vadászni, de amikor azt a választ kapta Elvistől, hogy apa, nem akarok madarakat ölni, utána nem próbálta rávenni, hogy szembe menjen az érzéseivel, már innen is látszik, hogy Elvis gyerekként is egy igazán jó lelkű srác volt. Az 1940-es évek elején a család továbbra is nagy szegénységgel küzdött, és sok nehézséggel kellett szembenézniük. Gyakran volt, hogy csak kukoricakenyeret tudtak enni vízzel, mert más élelemre már nem futotta. A család gyakran támaszkodott a szomszédok segítségére és az állami élelmiszersegélyekre. Engedjétek meg, hogy külön köszönetet mondjak a csatornatagoknak, akik nélkül ez a videó nem jöhetett volna létre: Ildikó Verbónak, Klára Felföldinek, Bence Bálintnak, Andrea Papnak, Mary Jo Wrightnak, Zsuzsannának, Babi 0307-nek, Valeria Beniaknak, Borbála Mihálynak, Nikolett Judit Kovácsnak, Nikoletta Völcseinek és István Ádóknak. Ha tetszett a videóm, nyomj egy lájkot, illetve ne felejts el feliratkozni sem a csatornámra. Én köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!